helyi termelők ízlésesen csomagolt kézműves élelmiszerei, kulacs és hűtőmágnes a bátaszéki templomot és a Molyhos tölgyet ábrázoló grafikával. Minden, de szó szerint minden a várost és az itt élő kézműveseket, borászokat, mezőgazdászokat népszerűsíti a bátaszéki turisztikai információs pont üzletében. A helyiek által csak tippnek hívott üzlet most újra kinyitott. Egyelőre a művelődési ház és a tájház még nem fogad látogatókat, de hatalmas öröm számunkra, hogy a kisboltunk, a turisztikai információs pont itt a városközpontban, a könyvtár mellett a TIP, az már újra nyitva tart hétfőtől péntekig, 9-től délig, és 2 órától délután 2-től 5 óráig. A főként turistákra és lokálpatriótákra fókuszáló turisztikai információs pont már nem csak aféle szuvenírüzletként működik, hanem a helyiek tömegközlekedésében is jelentős szerepet vállal. Itt tudunk most már autóbuszbérletekkel is szolgálni, helyi információkkal, a városi tudnivalókkal, illetve a helyi kézműves és egyéb termékek közül is tudnak vásárolni borokból például az érdeklődők és a hozzánk érkezők. A Bátaszékért Marketing Nonprofit Kft. Munkatársai természetesen nem csak a helyi turisztikai információs pont újranyitásán dolgoztak az elmúlt időszakban. Folyamatosan zajlik a szeptember 11-e és 13-a között tervezett idei bátaszéki bornapok előkészítése. Is. Egyelőre mi arra készülünk, hogy az 5. bátaszéki bornapokat szeptember 11-12-13-án megtartjuk. Igen, folyamatosan figyeljük mi is a híreket. Egyelőre ugye az a fix információ, hogy augusztus 15-ig nem lehet semmit sem megtartani, se az 500 fő alatti, pláne az e fölötti rendezvényeket. Egyelőre mi úgy készülünk, hogy meg lesz. Jó kis koncertekkel, mindenféle színes programmal készülünk, és bízunk abban, hogy szeptember közepén már lehetőség lesz arra, hogy ezt a fesztivált mi megtartsuk itt Bátaszéken 5. alkalommal.